Sziasztok! A vallásokkal és egyházakkal foglalkozó videósorozat ezen részében a taoizmusról lesz szó. Mindent megteszek annak érdekében, hogy a videó megnézése után a lehető legszélesebb látókörrel rendelkezz a taót illetően. Mindazonáltal szeretném az elején közölni, hogy nem vagyok valláskutató vagy teológus, illetve nem vagyok kifejezetten szakértője sem a témának. Kezdődjön tehát az objektív és informatív videó a taoizmusról. A nézéséhez kellemes időtöltést kívánok. Tartsatok velem! Akik tudnak, nem beszélnek, azonban akik beszélnek, nem tudnak. Az 1000 mérföldes utazás egyetlen lépéssel kezdődik. Ezek a bölcs kifejezések, amelyeket könnyen lehet, hogy már te is hallottál, több mint 2500 éves múltra tekintenek vissza, és egy különleges könyvből származnak, amelynek a neve Tao Te Ching, vagy Tao Te Ching, azaz az út és erény könyve. Ebben a kínai könyvben fektette le Lao Tse, vagy Lao Tzu a taoizmus alapjait, illetve részletezte a Tao szerinti élet tanításait. Érdekes, de a taoizmus alapját jelentő gondolatok és átfogó filozófia egy másik síkra helyezi a taoizmust a többi vallástól eltérően. Az ugyanis túlmutat a szellembirodalmakon, isteneken és angyalokon. Így megszületett a taoizmussal együtt egy új fogalom, amely az emberiség természetvallásának hívja a hitelmeinek összességét. Nos, a Tao Te Chingről elég egyelőre csak ennyit tudni, még később úgyis részletesebben tárgyaljuk. Azonban szükséges és fontos megérteni, hogy ez nem egy szent isteni könyv, mint például a Biblia, a Tóra vagy a Korán, hanem egy olyan filozófiai tanításokat tartalmazó szöveg, amelyet a taoisták nagyon fontosnak gondolnak a világszemléletük alátámasztásához. A taoizmus a természet békéjére koncentrál, és az azzal való együttélés a legfontosabb témája. De mit is jelent pontosan a taoizmus? Mi a Tao? Mit jelent a yin és a yang? Illetve mi a li, a chi, és mi a nem tevés cselekvése? Derítsük ki közösen. Nos, a meglehetősen bonyolult kínai nyelv magával hozza azt a jelenséget, hogy általában kétféleképpen vannak leírva a kínai szavak latin betűkkel. Ez az átírási rendszer azért szükséges, mert nagyban segíti a kínai karakterek kiejtésének latin betűkkel történő ábrázolását. Így a nem kínai anyanyelvűek könnyebben megérthetik és egyszerűbben tanulhatják azt. A kínai fonetika nem egyszerű, így ezen megoldásokból több is létezik. A Vedic rendszer a Tao-t T-vel írja, a Tao Te Chinget pedig Tao Te Chingnek, illetve általánosan elmondható, hogy a legtöbb helyen a D-t T-nek írják, de ezt használják többek között, még például az I és E betű átváltásánál is. Ezért láthattok egy Li nevű férfit néha L-E-E-vel, illetve L-I-vel leírva, holott pontosan ugyanaz a név. Nos, ezt, vagyis a Vedic rendszer tartja a szakma az elavultabb módnak a kínai szavak latin betűs átírásánál. Azonban ott van a modernebb, 20. században megjelent pinyin és hanyin módszer, amelyeket a kínaiak maguk hoztak létre, mert úgy gondolták, hogy az előbb említett Vedic nem adja át megfelelően a kínai kiejtést a latin betűkkel. Én bevallom, néha keverten használom a saját megszokásom szerint az elnevezések kiejtését. A Dao helyett argumentumot populum az általánosan elfogadott T betűs variánst használom, azonban a Tao Te Chinget következetesen a pinyin rendszer szerint írom és ejtem. Így mindezek ismeretében fontosnak tartom elmondani, hogy nincs semmi érdemi különbség a Dao és a Tao között. Csupán a kínai átírás változott meg az idő folyamán. A taoizmus egy őshonos, eredetileg kínai vallás, de nem Kína vallása. Kínának ugyanis hivatalosan és a gyakorlat szerint is több fő vallási hagyománya van, azaz több különböző vallása, ha úgy tetszik. Az említett taoizmus mellett ott van a konfucionizmus, a buddhizmus és a bizonyos kínai népi vallás is, amelyek hívői elfogadott és bevett szokásként egyszerre gyakorolják ezeket, illetve tisztelik az eltérő hiedelmeket és hitrendszereket, amelyeket mind hagyományos kínai vallásokként tartanak számon a távol-keleti országban. Amikor először találkoztam a jelenséggel, nagyon meglepett, de a legtöbb kínai valójában sokszor nem választ ezek közül, hanem ténylegesen egyszerre több vallás hívőjeként él. Ez természetesen nem mondható el minden kínai emberről, de maga a jelenség, hogy a vallások sokfélesége ilyen szinten békésen él és működik egymás mellett, számomra csodálatra méltó. Legfőképpen és többek között emiatt tisztelhetjük Kínában, mint élő kultúrában a legsokrétűbb és legszínesebb kulturális örökséget a világon.
Egy szóval Kína világszemlélete nagyon összetett. A birodalom történelmében volt egy korszak, amelyet a háborúban álló államok korszakának nevezünk. Ez az időszak az időszámításunk előtti 5. és 3. évszázadok közé tehető. Nos, ebben a korszakban számos filozófus élt, mint például Konfuciusz, aki ötleteket terjesztett elő az uralkodóknak a hadsereg és az állam ellenőrzésére. Azonban a filozófusok között volt egy olyan, akinek gondolkodása merőben eltért a többiekétől. Ez a bizonyos bölcs, öreg, szürke szakállas férfi Lao Tse volt. Lao Tse-t, vagy más néven Lao Tsit tartják hagyományosan a Dao De Jing szerzőjének. Azonban a pontos időpontja és a szerző kiléte számos vita tárgyát képezi. A hagyományos kínai források és legendák szerint Lao Tse az időszámításunk előtti 6. században élhetett, és a legendák azt sugallják, hogy a Dao De Jinget hosszú utazásai alkalmával írhatta. A pontos dátumok és Lao Tse történetével kapcsolatos információk eléggé homályosak, és sok történész úgy véli, hogy a Dao De Jing túlságosan összetett, ami miatt valószínűbb, hogy több szerző lehet a könyv mögött, illetve a sokszínűsége arra is utal, hogy több korszak, esetleg különféle társadalmakban élő emberek írhatták, akár csak a Bibliát például. Ezen kívül a szöveg számos változatban és fordításban létezik, ami további nehézségeket okoz a pontos eredet meghatározásában. Mindazonáltal a Dao De Jing tartalma és filozófiája maradéktalanul fontos a kínai kultúrában a mai napig, és alapjaiban határozza meg a taoizmust és a kínai filozófiát. Nos, a Dao De Jing mellett volt egy másik könyv is, amelyet a taoisták alapműnek, illetve a kanonikus taoista szövegek legfontosabbjaként ismernek el. Igen, tehát több ilyen könyv is van. Ez a Chuang-Tzu által írt azonos című könyv a Chuang-Tzu. Ez a két könyv, vagyis a Dao De Jing és a Chuang-Tzu egy univerzális erőről beszélnek, amelyet Tao-nak hívnak. De mi is pontosan ez az erő, a Tao? A Tao az egyetemes felsőbbrendű erő, amely mindenek felett áll. De nézzük a Dao De Jing pontos megfogalmazását. Valami formátlan és teljes. Mielőtt az ég és a föld megszületett. Magányos és néma, egyedülálló és változatlan. Az, ami mindent korlátlanul láthat. Olyan, mint a mindenség anyja az ég alatt. Azonban nem tudom a nevét. Dao De Jing 25. fejezete. A vallás megnevezések esetében előszeretettel használjuk az izmus szuffixumot, amely egy bizonyos elvet és filozófiát jelöl. Ez a szóvégi rész azt mutatja, hogy egy adott fogalom rendszere, ideológiája áll a szó elején. A taoizmus etimológiai értelmezés szerint azt jelenti, hogy az erő rendszerszerű gondolkodása. Bár a taoisták a Tao erejét tartják a mindenhatónak, de azt nem imádják istenként, nincs olyan, hogy Tao isten. Ellenben például a keresztények vagy a muszlimok istenével. A Tao annyit jelent, hogy az út. A főút kínaiul egyébként Tao. Szóval ez nem csak egy akármilyen út, hanem szó szerint a főút. Azonban ezt az alapvetően hétköznapi szót a taoizmusban egy picit túl misztifikálják, ha úgy tetszik. A Dao De Jing első sora világossá teszi, hogy a Taót nem lehet teljesen megismerni. A Tao, amelyről beszélhetünk, nem az örök Tao. Oké, ez most egy picit fura lehet. Nos, Lao Tse-t idézve, a név, amelyet meg lehet nevezni, nem az örök név. Nos, Lao Tse filozófiája rámutat az ember tökéletlen nyelvi eszközeinek behatároltságára. Szerinte ugyanis ez az örök név, amit ő Taónak hív, az emberi nyelv igéjével tökéletlenné válik. Azaz a valódi Taót igazából nem lehet kimondani, és a valódi Taót nem lehet megérteni sem. Mi tökéletlen emberek vagyunk, tökéletlen szókincsel, tökéletlen gondolatokkal, és ezáltal minden megnyilvánulásunk, gondolatunk teljesen tökéletlen. De ezen még túlmegy, ugyanis a Tao szerint minden, ami tökéletes, annak kimondásával, emberi igéjével tökéletlenedik a gondolata is. Hogy lehetne egy szavunk is tökéletes, amely annyira jó és remek, hogy le tudná írni a mindenség felett álló mindenható nevét? Nos, ez a Dao De Jing álláspontja. Lao Tse szerint lehetetlen pusztán szavakkal elmagyarázni a Tao lényegét. De ha valaki úgy gondolja, hogy ez sikerülni is fog, az egy idióta, mondta Lao Tse. A Tao az univerzum áramlása, a Tao a valóság forrása.
habár végtelen magában tartalmazza a teljes ürességet, illetve a teljességet, amely egymagában képes volt létrehozni és irányítani a végtelenül sokszínű univerzumunkat. Oké, amit most mondani fogok, lehet, hogy valamennyire megmosolyogtató lesz számodra, de a Csillagok háborúja forgatókönyvírói tanulmányozták és fel is használták az erő megszemélyesítésében a Tao filozófiáját. Obi-Wan Kenobit idézve, az erő körülvesz minket és áthatol bennünk, összeköti a galaxist. Elmondható tehát, hogy a Star Warsban lévő erő egy hű interpretációja a Tao-nak. Fontos szem előtt tartani, hogy maga a Tao, akárcsak mondjuk a kereszténység istene, soha nem jött létre, soha nem volt kezdete. Magától és magában létezik. Ez az a bizonyos örökké valóság, a perpetuum mobile, amely mindig is volt, mindig is van és mindig is lesz. Nem szabad viszont összekevernünk a mindenséget a mindennel. Illetve maga a Tao, bár a mindenek felett álló ereje a mindenségnek, az nem minden önmagában. Szóval a Tao nem maga a környezetünk, nem maga az univerzum, hanem ezen mindenség mozgatórugója, összetartó ereje és működtetője, amely saját magán belül létezik és egyben mindenhol megtalálható. Tao az, ami folyamatosan alkot, ami folyamatosan rombol, és ami folyamatosan átalakít. A Tao működése nem emberközpontú, hanem egy életközpontú általános erő. Nincs személyisége, hanem csak ereje van és akarata. A taoisták a mindenség atyjának nem emberközpontú tulajdonságokat kölcsönöznek, hanem az univerzum tulajdonságaiból következtetik vissza az erőnek a létét és a mienségét. Habár a Tao Lao Tse szerint megismerhetetlen, mégis van egy rendje, amely felismerhető a természetben. Ezt a fajta rendet Li-nek nevezik, amely szó többek között a jádekő mintázatát vagy a fa erezetét is magában foglalja. Szóval a Li amolyan természetes, organikus rendet jelent. Többek között az áramló víz véletlenszerű, mégis tökéletes mintáit hivatott szóban megtestesíteni. De ilyen például a fák, a felhők vagy a hópelyhek formái is. Fontos tehát, hogy csak a Li megfigyelésével láthatjuk a Tao működését, akár csak a keresztény felfogásban a teremtés műből Isten tulajdonságait. Lao Tse és Changxi rámutat arra, hogy mivel a Tao minden létezés gyökere, az univerzum tökéletesen gondoskodik is önmagáról. Ez az élet ritmusa, amely a földből felemelkedik, növekszik, érik, bomlik és végül visszatér a környezetébe. A felkelő nap, amely lebukik a horizonton, majd minden nap megismétli ugyanezt. Mindenben felismerhető a Li, ami elvezet a Taohoz, és minden, ami a Taohoz vezet, az csak is a Li lehet. De mindez erő, illetve látható erőfeszítés nélkül történik. A változás az egyetlen állandó a világunkban. Azonban ez a változás rendszeres, felismerhető és alapvetően jó. Ez a Tao. Legalábbis, amit én eddig megértettem belőle. A taoizmus egyik fő paradigmája, hogy nem vagyunk képesek a korlátozott emberi agyunkkal és a beszédképességünk használatával leírni a világunk működését és lényegét. Habár az emberi gondolatalkotás dobozokat készít, amelyekbe teszi a megismert fogalmakat, a Taót nem lehet dobozba helyezni. A megértésében talán az a hasonlat segít leginkább, hogy az emberi elménk és nyelvünk olyan, mint egy vödör, a Tao pedig egy folyó, amelyet bele akarunk tölteni a kis vödrünkbe. Ez teljességgel értelmezhetetlen és felfoghatatlan lenne. Más szóval, olyanok vagyunk, mi emberek, mint a hangyák, akik bámulják a holdat. A taoizmus célja tehát, hogy segítsen az embereknek megérezni a Taót, meglátni a természetben a Li megfigyelése által, és ami a legfontosabb, hogy segít együtt élni harmonikusan mindezzel. Mivel ez a fő cél, ezért természetesen létezik erre egy külön kifejezés is, amelyet Wu Wei-nek hívunk. A Wu Wei a legalapvetőbb értelemben azt jelenti, hogy nem tenni vagy nem cselekedni. Lao Tse zavarosan beszél a Wei Wu Wei-ről, azaz arról a nem tevésről, amely pont hogy cselekvésből származik. Tehát a Wei Wu Wei egy paradoxon, amely a cselekvés alapú passzivitást jelenti. Azonban egy népszerű etimológiai értelmezés szerint a Wei szó a társadalmi vagy személyes elvárások alapján történő cselekvést jelöli inkább, nem az általános aktivitást. Ennek értelmében a Wei az a cselekedet, amelyet akkor csinálsz, amikor valamiről úgy gondolod, hogy ez társadalmilag vagy morálisan megkövetelendő. A Wei a taoizmus szerint a merev gondolkodásmód általi cselekvés. Mivel az univerzum mindig változik, ha változatlan gondolkodásmóddal próbálsz eligazodni benne, rosszul fogod magad érezni. Ebből adódóan a Wei Wu Wei is cselekvés, azonban szándék nélküli tettre utal. Tehát ez a kifejezés az egyszerűen nem tesz helyet, inkább azt jelenti, hogy nem kényszerítve cselekszik,
azaz nem úszva ellen a Tao patakjával szemben. A Tao egyik visszatérő metaforája a Tao Te Chingben a Pu, vagyis a faragatlan fa metaforája. Egy faragatlan nyers fa gondolata ugyanis tökéletesen megragadja azt a lényeget, amit olyan nehéz leírni a Taóról. A faragatlan fa egyszerűsége, természetessége, a különlegességének hiánya, de a kreatív potenciál őrzése. A faragatlan fa bármi lehet, és az értéket és lehetőségeket őrzi magában. A taoisták azt mondják, hogy az embereket a nyelv, az erőltetett erkölcs és az önzés faragta ki a végtelen potenciállal rendelkező nyersanyagokból. Ezt a gondolatmenetet folytatva a taoizmus úgy véli, hogy az ember azért alakult olyanná, amilyenné, mert ezt kívánta meg a környezete. A taoizmus szerint azért vagyunk gyarlók, tökéletlenek, önzők és igazságtalanok, mert ilyen a környezetünk is, amelyben élünk. Ezt mondanom sem kell, hogy mennyire ellene megy a keresztény bibliai világszemléletnek a környezet és a benne lévő ember kapcsolatát illetően. A kereszténység ugyanis úgy véli, hogy a világunk alapvetően szent, a taoizmus szerint pedig a világunk alapjaiban profán. Az egyetlen módja annak, hogy a taóval együtt mozogjunk, ha kiszabadulunk a merev, rugalmatlan perspektívákból. Abba kell hagynunk a tökéletlen elménkkel való gondolkodást, hogy elkülönüljünk a természettől és annak folyamatától. Nem szabad azt gondolnunk, hogy kívülállunk a patakon, vagy esetleg, hogy bármi nemű hatalmunk is lenne a Tao befolyásolásában, hogy megszabhassuk, merre folyjon a szüntelenül csordogáló patak. Ugyanis mindannyian ebben a bizonyos patakban állunk, akár tetszik, akár nem. A taoizmus szerint mindössze két választási lehetőségünk van az életben. Evezhetünk a Tao ellen, ami természetesen nem fog sikerülni, vagy sodortathatjuk magunkat vele együtt, ami egy komfortos életet eredményez. De most nézzük meg kicsit részletesebben a vallás könyveit. A Tao Te Ching rövid költői kijelentések sorozata az útról és annak erejéről. A Tao Te Ching egy viszonylag rövid könyv, egy délután alatt könnyedén elolvasható. Azonban elég zavaros megfogalmazásai is vannak, így bizonyos részei kifejezetten nehezen értelmezhetőek. Ilyen néhány mondása, mint például az 1000 mérföldes út egyetlen lépéssel kezdődik, ami alapvetően könnyen érthető, azonban van olyan, amin egy kicsit már gondolkodni kell. A jó csomónak nincs kötele, de nem is lehet kioldani. Vagy úgy irányíts egy nagy országot, mintha éppen sütnéd a haladat. Ezeken talán kicsit megragad az ember tekintete, és talán nem tudja hova tenni elsőre. Persze van értelme mindegyiknek, de annyira sokrétű vagy éppen elvont, hogy az értelmezése néhány szövegnek kifejezetten nehézkes. Ahogy a halas idézetből gondolná az ember, Lao Tse szívesen írt uralkodással kapcsolatos tanácsokat is, amilyen például ez. A legjobb módja az uralkodásnak, ha nem uralkodunk. Wu Wei. Ezzel hagyni, hogy a világ természetes módon éljen, ami harmóniát és békét hoz. A Tao Te Ching sokféleképpen értelmezhető, éppen ezért találhatjuk meg rengetegféle fordítását. Érdekesség, hogy ez az a könyv, amelyet a legtöbbféleképpen fordítottak le angolra a Biblia után. A nagy érdeklődés sok-sok interpretációt is eredményezett, amilyen például a The Tao of Miao, amely abban segít, hogy hogyan tudod a macskádat a Tao szerint nevelni. Ezt a könyvet Deborah Wood írta, és a mai napig kapható. De ott van még a kifejezetten randevúzásról szóló The Tao of Dating, vagy az okos nők útmutatója, hogy hogyan legyenek abszolút ellenállhatatlanok. De vannak a lovakról, a biztonságról, a banjózásról, és más speciális témákról is taoista könyvek. Míg a Tao Te Ching az uralkodók tanítására írodott, a Chuangzi inkább a hétköznapi embereket hivatott megcélozni. A Chuangziben a bölcs ember olyan valaki, akit nem zavarnak olyan aggodalmak, mint a politika és a pénz. A bölcs ember gond nélkül képes megugrani az élet akadályait. Chuangzi folyamatosan tudatja velünk, hogy észleléseink megbízhatatlanok. Szerint az, hogy hogyan látjuk az életet, csupán az élettapasztalatunktól és a kultúránk értékeitől függ. Az, hogy miként látjuk a jót, a rosszat, a szépet, a csúnyát, a halált, az életet, mind-mind attól függ, hogy milyen tapasztalataink vannak, és milyen környezetben értelmezzük az adott fogalmakat. Chuangzi szerint ezek a mesterségesen kreált konstrukciók sértik a spontaneitást és a boldogság általános áramlását. Emellett azonban ahhoz hasonlítja az élet értelmezésének sokrétűségét, mint amikor ugyanazon hintóról pont ugyanakkor leesik két ember, egy ittas és egy józan. Az ittas ember észesen veszi, mi történik, csak felpattan, és mintha mi sem történt volna, visszaszáll a hintóra és halad tovább. Azonban a józan ember, aki végigköveti az esés minden pillanatát, megrémül. A földön marad, és félelmében fel sem kell onnan egyhamar.
Nos, ha azt gondolod, hogy Lao Tse Dao De Jingje, illetve Chuang-Tzu könyve, azok a bizonyos szentiratok, amelyekre kizárólagosan épül a taoizmus, nagyot tévedsz. Az említett két könyven túl van még több ezer olyan taoista írás, amelyeket a hívők elfogadnak, olvasnak és beépítenek a vallásos életükbe. Ezek között van például a Nu King kódexe, amely a démonok irányításáról szól, és amely történetesen 36 000 démon sorol fel, akik a nevük ismeretében kivéthetőek. Emellett ott van a földet verve készült versek, amely mű mintegy 1000 évvel ezelőtt íródott. Ez a könyv 135 versből áll, és ezek közül mindegyik azzal a sorral kezdődik, illetve végződik, hogy Yao Fu nem csak szórakoztatásból ír verseket. Igen, ezt szeretem, eléggé vicces. De ott van még például a Vélemények erdeje című irat is, amelyet Ma Jung írt 787 körül. Szóval a taoisták nem csak a Dao De Jinget és a Chuang-Tzu-t olvassák, habár tény, hogy ezeket tartják a legfontosabb szövegeknek. Nos, az összes elismert taoista szentírás egy hatalmas gyűjteményben található, amelyet a taoista kánonnak neveznek. Eredeti nyelven Tao Tsangnak. Ez a gyűjtemény nagyjából 1500 különálló szöveget tartalmaz, és jellemzően rengetegféle megközelítésből származó gondolatokat olvashatunk ezekben. A hívők úgy gondolják, hogy a kanonista gondolatokat tanulmányozva és elmélkedve juthat csak valaki a békés megértés szintjére. Ebben a gyűjteményben annyira sok és tömény tudás van felhalmozva, hogy ott van például dr. Tu Yu, egy kínai orvos, aki az egyik kanonikus taoista szövegből fedezte fel a malária ellenszerét 1972-ben, amely elképesztő felfedezéséért Nobel-díjat kapott. A Yin és Yang szimbóluma. A taoisták rendet látnak a világban. A dolgok a természetből nőnek ki, majd érnek, öregszenek és végül halnak meg. Ez a ciklikus folyamat szerintük minden esetben igaz, rendezett és kiszámítható. Ezt a ciklikus mintát a Yin és Yang szimbólummal magyarázzák. Hogy megértsük a Yin és Yang gondolatát a taoizmusban, nézzük meg az eredeti jelentését, ami nevezetesen egy domb árnyékos és napos oldalát jelenti. A nap járásával a domb két oldalán lévő árnyékos és napos oldal folyamatosan változik, így a szerepük a nap előre haladtával folyamatosan és kiszámíthatóan módosul. A Yin és Yang eredetileg a kínai filozófiában és kultúrában gyökerezik. Két ősi kínai jelkarakterből áll, és az ellentétek a polaritás és egyensúly koncepcióját fejezik ki. A Yin a sötétebb, passzív női principiumot, azaz elvet, míg a Yang a világosabb, aktív férfi principiumot jelképezi. Nézzük meg a Yin és Yang jelképét a két fő értelmezési tartományon belül, azaz a kulturális és a vallási vonatkozásában. Kulturálisan a Yin és Yang szimbólumokat a kínai kultúra számos területén használják, beleértve az orvoslást, az asztrológiát, a művészetet és a filozófiát. A két jel együttesen azt fejezi ki, hogy a látszólagos ellentétek egymást kiegészítik és az egyensúlyra törekednek. Emellett ott van a projektív geometria elve is, miszerint minden csak akkor értelmezhető, ha az legalább két ellentétes szempont alapján is megismerhető, leírható. A két külön értelmezés lehet a Yin és a Yang jelképezte axiómák. A vallásos értelemben a Yin és Yang a taoizmus egyik alapvető elemét alkotja. A taoizmusban a Tao elve, azaz az abszolút, minden dolgot átható erő, az örök változás és az ellentétek harmóniája, amely végső soron mindig a születést és a halált jelenti. A Yin és Yang ezt az alapelvet segíti megérteni és kifejezni. De miért is lett ennyire közismert ez az egyébként autentikusan kínai, vallásos szimbólum világszerte? Az ok, amiért az emberek más kultúrával is könnyedén azonosulnak és használják a Yin és Yang szimbólumokat az, hogy ez a szimbólum olyan alapvető és univerzális elveket fejez ki, amelyek vonatkoznak az ellentétek egyensúlyára és azok kölcsönhatására. Az emberek más kultúrából is képesek felismerni az élet alapvető dinamikáját és a harmónia keresésének fontosságát ebben a szimbólumban. Az okok közé tartozik az is, hogy a Yin-Yang elvei könnyen érthetőek. A szimbólum vizuálisan tagadhatatlanul vonzó lehet sokaknak, és azt az üzenetet hordozza, miszerint az ellentétek kiegészítik egymást, illetve egyensúlyra törekednek, amely kijelentések számos kultúrában rezonálnak az emberekkel. Ezen túlmenően a keleti filozófiák beleértve a taoizmust egyre nagyobb befolyást gyakorolnak a nyugati kultúrára és a gondolkodásra. Az emberek érdeklődnek azok iránt az alapelvek iránt, amelyek segíthetnek az életük és a világ megértésében. A Yin-Yang szimbólum egy ilyen eszköz a szemükben, amely értéket fejez ki. Nos, a Yin-Yang szimbóluma egy alapvetően mindig mozgó és folyamatos dolog.
A két oldala közül vallási értelemben egyik sem jó vagy tökéletes a másik nélkül. Minden csak egységben együtt létezhet és képezheti a mindenséget. De fontos megjegyezni, hogy a yin és a yang nem egy determinált, változatlan tulajdonságokkal rendelkező páros, hanem folyamatosan változtathatják magukat, és egymást annak érdekében, hogy mindig a teljesség legyen az aktualitása az egységüknek. Ezért nem mondható el, hogy szexista vagy esetleg nőgyűlölő lenne az a megállapítás, hogy a negatív sötét oldal lenne a női fél, ugyanis ez a szerep a yin-yang szimbólum forgásával megváltozik és adaptálódik az adott körülmények által. Nincs növekedés hanyatlás nélkül, nincs gazdagság szegénység nélkül, nincs élet halál nélkül, nincs öröm szomorúság nélkül, és nincs jó a rossz nélkül. Állítja és jelképezi a yin-yang szimbóluma. A chi. A yin-yanghoz hasonlóan a chi szó is befúrta magát a nyugati popkultúrába. Ez a kifejezés megjelenik a zenék szövegeiben, filmekben, a képzőművészetben és gyakorlatilag mindenhol. De mi is az a chi? A modern kínai nyelvben a szó közvetlen etimológiai jelentése a levegő. A léggömböt kínaiul például úgy mondják, hogy chi-chiu, azaz tükörfordítás szerint levegőlabda. Azonban, ahogy ezt már megszokhattuk, ez sem ennyire egyszerű, akárcsak a tao jelentése. Míg a tao az univerzum egységessége és a mindenek fölött állásra utal, addig a chi az univerzumot alkotó és összekötő anyagokat és energiákat foglalja magában. A szilárd anyagok, folyadékok, gázok mind chi-ből állnak. De ott van a kevésbé anyaginak mondható energia, mágnesesség, elektromosság, a lelkiség, a gondolatok, illetve az akaraterő is, amelyek mind a chi-ből tevődnek össze, a taoizmus szerint. A chi átáramlik az ember testén. Egészen pontosan úgy működik, hogy amikor a chi áramlik, akkor életben marad az illető, azonban ha a chi áramlása és utánpótlása is leáll, akkor az ember elveszíti az ehhez a világhoz fűzött egyetlen kötelékét, hogy abban úgy létezhessen, hogy a világ ereje átáramolhasson rajta keresztül. A vallás azt állítja, hogy mindenki kap egy adott mennyiségű alapcsít a születésekor, amelyet az élete során használhat fel. A jó chi ápolásával, légző gyakorlatokkal, diétával és meditációval tovább élhet az ember és jobban kapcsolódhat a taóhoz. A taoisták az eget, a földet és a testet egymás tükörképének tekintik. Tehát szerintük az egyik területen lévő inger átgyűrűzik egész egyszerűen az összes többi területre is. Mindannyian egy szerves hálózat egymással összefüggő részét képezzük, amely hálózatot a chi köti össze. A taoista hitnek épp úgy köze van a rituáléhoz és hithez, mint a fizikai gyakorlatokhoz, a meditáció formáihoz és az étrendhez. Ezért vált a légzés és a fizikai gyakorlatok a taoista gyakorlatok arcává. A taoista istenek. Nos, még Lao Tse tartják a taoizmus alapítójának, valójában a vallásos szervezet alapulását egy Chang Daoling nevű férfinak köszönheti, aki mindösszesen időszámításunk szerint 142-ben kinyilatkoztatást kapott Lord Lao-tól, azaz Lao Tse isten változatától. Lord Lao felfedte Changnak, hogy a menny egy égi bürokrácia. Chang és követői állítólag különleges hozzáférést kaptak az égi bürokraták hálózatához, akik nevezetesen irányítják az emberi sorsokat egy következő világon. Ezért van például az, ha a taoisták között van egy olyan családtag, aki nemrég hunyt el, és a családtagjai aggódnak érte, hogy nem jut a mennybe, akkor megkeresik a helyi taoista papot, aki felveszi a kapcsolatot az illetékes égi jogi bürokratákkal, hogy a családtagok megbizonyodhassanak azt illetően, hogy pontosan hova is kerül az elhunyt családtag. A Chang által alapított csoport nevezetesen az égi mesterek módja névre hallgatott. Közülük Chang volt az, akit az első égi mesternek gondoltak. Annak ellenére, hogy Lao Tse és Changxi már évszázadokkal a csoport megjelenése előtt megírta a vallás alapjait képző könyveket. Ez volt az első alkalom, hogy szervezett emberek csoportja összeállt, és tudatosan művelték is azt. Van több olyan jellemző elem a mai taoizmusban, amelyek ebből a Chang által alkotott előcsoportból erednek, amilyen az istenek, papok jelentősége és a rituálék gyakorlata. Habár maga az égi mesterek útja szervezet nem tartott papíron sokáig, de ötleteik minden jövőbeli taoista csoportra mély hatással voltak. Most az, hogy a taoizmus istenek nélküli vallás lenne, nem igaz, azonban nem az istenek imádata a lényege. Az istenek szerepe Chang korszakából és az égi mesterek csoportjának tanításaiból ered.
A Dao De Jing egyáltalán nem említi az istenek szubstanciáját, a taoizmus azonban tele van velük. A kínai vallás általánosan mindig is sok istent, helyi istenséget, szellemet, démont és más egyéb lényt tartalmazott. A helyi istenségek azonban mindig valamilyen meghatározott célt töltenek be, mint például az esőzés és a mezőgazdaság segítése. Így az istenek nem a mindenek fölött állást jelképezik, hanem meghatározott helyeket foglalnak el a világon belül. Kínában a vidéki falvakban gyakran voltak saját istenek, családok például az otthonokban tudták többek között a konyha istenét. Fontos megjegyezni, hogy a legtöbb istenség a taoisták szerint egykor ember volt, akik kiérdemelték a státuszukat. Így a hétköznapi emberek a taoizmus szerint a tetteik jutalmaként megszerezhetik ezt a bizonyos isteni halhatatlanságot. Mint például Lao Tse, aki maga Csángot látogatta meg, és akit a taoisták magának a Tao inkarnációjaként is értelmeznek. Oké, de vallom, hogy itt egy kicsi ellentmondás van a tanításban, de ez megszokható a taoizmuson belül. Hozzáfűzném, hogy a taoista istenek inkább amolyan angyalok, semmint felsőbbrendű, mindenható alakok, legalábbis így talán könnyebben értelmezhető lehet egy keresztény számára a létük lényege. De mégis ezek közül az istenségek közül melyek a legfontosabbak egy taoista életében? Erre a kérdésre a válasz eléggé sokrétű, ugyanis a taoizmuson belül nincs egy elfogadott istenkép összesség, amelyet mindenki elfogad. A vallás különböző csoportjai mind máshogy vélekednek az istenképekről és azok fontosságáról. A legfontosabb álláspont szerint a legnagyobbak a 3 tiszta isten, akik alapvetően 3 chi forrást foglalnak magukban. Ez az elnevezés a mennyek, a föld és az emberi chi forrását jelenti. De a 3 tiszta isten mellett ott van a nagy Jáde császár és a 8 halhatatlan is, akiket szintén nagy tisztelet övez. Lehet, hogy azt képzeled, hogy ők kapják a legtöbb figyelmet, de valójában ez nem így van. Illetve a félreértésük elkerülése véget még egyszer szeretném tisztázni, hogy őket nem imádják. A Tao, azaz a mindenek felett álló folyamatos és végtelen rend nem egy személy, így nincs autentikus istenképük a taoistáknak. És bár több isten tartanak számon, nem számítanak politeista vallásnak. A taoizmus egy panteista, filozófikus vallás. De mi is az a panteizmus? A panteizmus olyan világnézet, illetve vallásos szemlélet, amely szerint Isten azonos magával az univerzummal és a benne lévő természettel. A panteista szemlélet szerint Isten azonban nem egy különálló entitás, hanem az egész létezés része. Ez azt jelenti, hogy a panteizmusban minden, ami létezik, beleértve a természetet, az embereket, az egész világegyetemet, egyetlen abszolút létező része. A taoizmus istenei a már említett bürokratikus égi rend szintjein helyezkednek el. Ekképpen a világon minden problémának, amivel egy ember szembenézhet, az élete során megvan a saját égi bürokratája. Ha például házassággal kapcsolatos ügyben szeretne valaki segítséget kérni, akkor Yue Laohoz kell szólni. De ha démonokkal kapcsolatos problémáról van szó, akkor Chong Kui az illetékes. Szóval ezek voltak a taoizmus alapjai. Egy keresztény európai meglehetősen nehezen tudja értelmezni a taoizmus működését, amellett, hogy magának a vallásnak az alapja is kifejezetten nehezen értelmezhető szövegekre épül. Ez egy nagyon bonyolult vallás, amely eredendően arról szól, hogy egy tökéletlen ember nem is tudja megérteni, hogy pontosan hogyan is működik az univerzum és a benne lévő élet. Így és ebből adódóan elmondható tehát, hogy a taoizmus alázatra, az elfogadásra és az igazságra neveli az embereket. Ha van véleményed a témában, vagy konkrétan a taoizmussal kapcsolatban, kérlek írd le a komment szekcióban. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozz fel, valamint lájkold és oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot. Sziasztok!